egy hazafias versnek, ahogy a címben is jelezve van, egy nemzeti dalnak, igenis, tititá, van üzenete. Azért van megírva. Ha nem lenne ilyen üzenete, akkor szerelmes vers lenne például. Bor nem issza Péter. Canzio optima. Síralmas én nékem te tőled megváltom, áldott Magyarország. Tőled eltávoznom. Vajon s mikor lészen jó Budában lakásom? Az fölföldet bírják, az kevény németök. Szerémségöt bírják, az fene törökök. Vajon s mikor lesz ő jó Budában lakásom? Engömet kergetnek, az kevény németök. Engem környül vettek, az pogán törökök. Vajon s mikor lesz ő jó Budában lakásom? Engem eluntattak az magyari urak. Kiízték közöllök az egy igaz Istent. Vajon s mikor lesz ön jó Budában lakásom? Legyen Isten hozzád áldott Magyarország, mert nincsen te benned semmi nagy uraság. Vajon s mikor lesz ön jó Budában lakásom? Ez énököt szörzék jó husznak várában, bor nem issza Péter. Az ő víg kedvében. Vajon, s mikor lesz ön jó Budában lakásom? A haza ott van, ahol megszülettél. A haza ott van, ahol a szüleid élnek. A haza ott van, ahol a szerelmed él. A haza ott van, ahol a gyerekeid élnek. A haza ott van, ahol beállítják a gyógyszereid. Íme, hát megleltem hazámat. A földet. Ahol nevemet hibátlanul írják fölében, ha eltemet, ki eltemet. E föld befogad, mint a persely, mert nem kell, mi sajnálatos a háborúból visszamaradt 20 filléres, a vashatos. Sem a vasgyűrű, melybe vésve a szép szó áll, hogy új világ, jog, föld. Törvényünk háborús még. És szebbek az aranykarikák. Egyedül voltam én sokáig. Majd eljöttek hozzám sokan. Magad vagy, mondták. Bár velük voltam volna én boldogan. Így éltem. S voltam én hiába. Megállapíthatom magam. Bolondot játszottak velem, s már halálom is hasztalan. Mióta éltem, forgószélben próbáltam állni helyemen. Nagy nevetség, hogy nem vétettem többet, mint vétettek nekem. Szép a tavasz. És szép a nyár is. De szebb az ősz, s legszebb a tél. Annak, ki tűzhelyet, családot, már végképp másoknak remél.